állunk a leghiába valóbb intézmény előtt, a Klebersberg intézmény fenntartó központ előtt. Mindig ezt tettem fel a kormánynak, és most kormányülés van éppen, és úgy tudom, hogy a kormány kíván foglalkozni a Klebersberg intézmény fenntartó központ sorsával, eddigi működésével, és hát az arra rengeteg működési zavarral, amiről folyamatosan tájékoztatják nem csak a Klik munkatársai, hanem most már a Fideszt is, és hát az egész ellenzéket bombázzák levelekkel, az oktatás szereplői, a pedagógusoktól egészen most már az intézmény fenntartó munkatársaiig bezárva, hogy bizony ez az intézmény már a probléma okozójává vált, nem hogy megoldaná. Tehát a fő kérdésem az a kormányhoz, hogy miért hozták létre ezt az intézményt? Minek csinálták? Gyakorlatilag amire ők hivatkoztak, hogy ez az intézmény létrehozása azért kell, hogy a mély strukturális problémáit megoldják a közoktatásnak, azért kell központosítani és államosítani, hogy kiküszöböljék mindazon problémákat, amely a közoktatásban a rendszerváltás óta felhalmozódtak. Nos, azt kell, hogy mondjam önöknek, és ezt ma már mindenki látja, hogy nem hogy megoldanák a problémát, hanem magukra húzva egy csomó problémát, mára ők váltak a probléma fő okozójává. Tehát, amit az önkormányzati rendszer korábban jól menedzselt, a napi ügymenetet, az közoktatás működését, finanszírozási oldalról is akár, azt most már a Klik nem tudja ellátni. Azokat a pénzbéli hiányosságokat, amelyeket az elaprózott önkormányzati rendszer és a fejkvóta nem elégséges volta okozott, azt bizony egyszerű költségvetési pluszforrással meg tudták volna oldani. Még egyszer kérdezem, minek csinálták ezt az egész államosítást? Tehát azt állítom, és azt állítja az MSZP, hogy a Klik már a fő problémák okozójává vált, és bizony a rengeteg működési zavara veszélyezteti Magyarországon a köznevelés rendszerét, veszélyezteti magát a nevelést. Ez a rengeteg működési probléma most már akadályozza az oktatást és lassan a nevelést az oktatás intézményekben. Arra kérjük a kormányt, hogy sürgősen adjanak választ arra, hogy egyáltalán miért csinálták, és a kormányülésen sürgősen csináljanak valamit, és kezdjék el korrigálni ezt a rendszert, és bontsák vissza, mert egész egyszerűen veszélyezteti Magyarországon a köznevelés rendszerét. Ha az MSZP 2014-ben megnyeri a választásokat, újra érvényesíteni fogja az önkormányzatiság eszményét, és szépen, ütemesen visszabontja a rendszerváltás óta megalkotott leghiába való intézményt, a Klebersberg fenntartó intézményt.